A nevem Rádúj Levente, a Skitia a zenekar egyik énekese vagyok. Rám hárult a feladat, hogy a júniusi nyereményjátékunkat, amit elindítottunk, annak a sorsolását én bonyolítsam le. Akik nem tudnák, azoknak mondom el, hogy június, július, augusztus és szeptemberben lesznek játékaink, azaz a júliusi már lejárt. Július, augusztus, szeptemberben még lesz néhány játékunk, és ezekre értékes nyereményeket lehet majd nyerni. Érdemes játszani, mert most nagyon kevesen játszottak, összesen 26 személynek van itt a neve, és ők közül most sorsolunk. Igazság szerint szerettük volna, hogyha itt van 500 személy, de nem baj, azok örülnek most, akik játszottak, és kevés emberből 2 személy most nyer egy-egy belépőt szeptember 27-i koncertünkre a 202 klubban fönn Budapesten, a régi Vigvam, ott lesz a 10 éves koncertünk, ahol nagyon sok meglepetéssel készülünk. Jó megkavarom, mint a tésztát, otthonosan mondva puliszkát. A lényeg az, nem nézek bele, belenyúlok, megkavarom, így, még egyszer, és az első nyeremény, aki nyeri, már is mondom, Meretei Vencel. Meretei Vencelnek van egy pólója, és van egy belépője a szeptemberi koncertre. Ha nem akarsz eljönni a koncertre, messze laksz esetleg, akkor átadhatod bárkinek, de ez a nyeremény neked megvan. A pólót meg használd egészséggel, el fogjuk juttatni hozzád mindenféleképpen. Egy méretet kérünk mindazoktól, akik nyernek. Megint megkavarom, félrefordulok, 3-szor belenyúlok, és a harmadikra kiveszek egy papírt. Nagyné Puskás Melinda, második nyertes. Gratulálunk mindkettőjüknek. Még egyszer mondom, Meretei Vencel és Nagyné Puskás Melinda, gratulálunk mindkettőjüknek a nyereményhez. Jövő hónapban, utána való hónapban és utána való hónapban játszatok sokan. Érdemes játszani, mert lesznek tényleg komoly meglepetések, nyeremények, és szeretettel várunk a Facebook oldalunkon, skitiarock.hu. Játszatok minél többen, osztogassátok, hogy játszanak minél többen, és akkor jövő hónapban ugyanúgy elsőjén vagy esetleg másodikán sorsolunk, és remélhetőleg nem 26-an lesznek a kalapba, hanem ott lesznek 50-en, vagy 100-an, vagy akár 250-en. Sziasztok, Skitia! Ne felejtsétek, szeptember 27. Sziasztok!